ül le mellém. Valamit mondok, szomjas vagy látom, egy üveg bort kibontok, figyelj. Lehet, hogy nem vagy gyenge, de ha a szívedbe szalad a penge, attól nem érzed magad jobban. Ha a kocsidban bomba robban, tudom én, erős vagy persze, de ha a fejedben ott van a fejszer, vagy a fegyver csőjében nézel, ott már semmire nem még pénzelés. Hiába vagy gazdag, ha az égiek leszavaznak, a kocka el van vetve, te meg a föld alá temetve, ott már hiába van ügyvéd, aki a törvényektől megvéd. Így senki se golyóálló, és az szakad a védőháló. A halálugrás végén a túlvilági tévé majd rólad szólnak a hírek. Veled van tele a sajtó, aki a pokolra kíván jutni, annak balra a második ajtó. Szent Péter szigetekre már be van fizetve az útja önnek. Mennyország turiszt, a legjobb szolgáltatás nyújtja. Lehet, hogy nem vagy gyáva, és a végén te maradsz zárva, de mire jó úgy az az élet, hogyha mennyire állad az autód, mekkora mellű a nődés, hogy meddig bírod feltekerni. Kocsiban a hang előtt, kocsiban a hang előtt. Ki vagy a mennyekbe, mondd csak! Mi atyán ki vagy a mennyekbe, üvölts! Mi atyán ki vagy a mennyekbe, mondd csak! Melyik ajtón mennyekbe? Mi atyán ki vagy a mennyekbe, mondd csak! Melyik ajtón mennyekbe? Melyik ajtón mennyekbe? Ülj le mellém, valamit mondok.